Nos, üdv mindenkinek, Szalina torna, tordai sóbányába. Jöttünk ma az esős idő miatt. Tegnapi túránk az este 9-kor ért véget szakadó esővel hegyről, úgyhogy ma lájtosabbat terveztük. Sóbánya délután pedig, hát ha jobb lesz az idő, vagy ha el is ázunk, akkor ne egész nap. A tordai hasadék még belefér. Hát megpróbálok a bányába is képet csinálni, meg látjuk milyen lesz. És akkor a bejárat. Most elindulunk befele. Hát aki nyugdíjas és jön, az hozza a nyugdíjas igazolványt, mert csak úgy fogadják el, személyi kevés. Akkor az első lépcsők lefelé kicsit csúszik a nyavajás. Természetesen itt a sófalon látszik, amilyen hullámos, de hát én nem fogom sorolni itt a látnivalókat, hanem látvány miatt úgyis, ha valaki kíváncsi rá eljön. Ez azért ilyen hullámos, hogy a húzat, ahogy ki koptatja. Ez már só. Nem, ez lift, akarom mondani, ami... Hát izé... Ott a kötél, amivel húzták fel a kast. A makettje ennek a sószállító, és akkor itt van. Több helyen is be lehet menni, hát adnak térképet. Magyarul is ki van írva, úgyhogy visszatértem a fővágatba. És akkor a fény alagút. Átlépünk rajta, másik dimenzióval kerülünk. Itt a visszhangos rész. Itt van a lépcső lefele. Megnézzük. Kis kápolna. Ez lefele. Itt a kupola. Majd lemegyünk és felnézünk, aztán most itt lehet lemenni a lifthez. Tovább. Ott várnak a lifte, és le lehet menni gyalog is. Egy kis videó, ott van szemben a lift, és itt van lent a óriás kerék, játszótér, minden. Akkor a lépcsőház. 10-valahány szint, 12 szint, itt jön le. És itt van a látnivalók része, színházterem. Itt még valami. Valahogy talán így bányázták. Ott van szembe a lift.
amivel le is, meg fel is lehet menni. Hát itt ez az óriás kerék is nem működik. Itt vannak a masszázs fotelek, a légúti betegségben szenvedők, játszótér, pingpong. Ott valami kassa van, ott nem tudom mit lehet, lehet, hogy bérelni, majd mindjárt elmegyünk oda. Találjuk már ki ilyeneket, ami miatt... Biliárd. Minigolf. És akkor a fotókiállítás is, hát azt nem nézem végig. Van valami... Talán ajándéktárgyakat, meg ilyesmiket lehet venni. Pihenőhely. Van toalett is. Itt kártyáznak éppen. Nagyszerű. És itt nem tudom, mindenféle egészséges dolgokat lehet vásárolni, ahogy látom. Eljövünk tovább. Ott mit látni, de ott azt hiszem még a, talán a tóhoz lehet levátni. Itt meg ilyen népművész dolgú. Ott meg a sorállás főfelállítva. Ha mi is avval megyünk, ránk is az vár. Itt még lent a tó, ahol csónakázni lehet. Meg van egy-két ilyen fényes dolog. Nem tudom, hol lehet levenni, majd mindjárt megnézzük. De lehet, hogy azért van itt az a kassa, és oda csak lift vezet le, vagy lépcső, nem. Vezet le lépcső is, azt hiszem. Igen, ott vezet le a lépcső. Leérkeztünk a csónakázót tóhoz. És itt a kupola, ahol a sószállító liftek. És az elején láttunk. Lejöttek valaha. És itt vannak ilyen akármik, ülőkék, lehet pihengetni. Sajnos nagyon nagy a sor, sokan jönnek lefele. A lift az nem tudom, egyszerre hányat visz fel, de valószínűleg azzal megyünk, mert nagyon keskeny a felfele. Itt sokat nem tartózkodnak. Úgy látom, kivéve aki csónakázik. És akkor felvonóban felfele. És nem gyalogolunk. És valami népzenei koncert van lent. És itt a galéria, itt vagyunk majd ki. Na, kijöttünk a sóványából, irány az autóbusz. Ez az új bejárat, van egy másik is. Nem tudom. Igen, az lesz. Megyünk a tordai hasadékba, ha igaz. Majd meglátjuk, mert esik az eső. Megérkeztünk a tordai hasadék bejáratához. Egy kicsit több lett itt a cuccos azóta, mióta én jártam. És hát ott a hasadék. Tetejek ködbe, havas eső esik. Nekiindulunk akkor azt. Elmegyünk végig meg vissza. Ma nem lesz túra, mert ott lett volna fent a gerincem még. De ebben az időben elmarad. Akkor hurrá!
Na, megindultunk befele most már. A szurdokba. Ez, a mai ez nem lesz hosszú. Sajnos ilyen időt fogtunk ki. Holnapra ígér jobban, de holnap megindulunk haza. Még valami lesz még holnap is. Szerintem a mai napra így kiírt, detonáltak, elmaradt, ketten elmentek ugyan, de már jönnek le, mert kegyetlen az idő. Hát egyelőre ennyit. Természetesen van most is kísérőnk. Kolbász szaga van a kezemnek, úgyhogy kolbász viszont már nincs. Meg van áradva piszkosul. Rengeteg eső esett az éjjel. Hát nem tudom, meddig tudunk elmenni, de majd nem sokára kiderül. Megáradt patakocska. Ott egy zászló fent. Hol? Hát, sok emberrel nem fogunk ma találkozni, aki szembe jön. Nem kell kerülgetni őket. Hát egy kicsit megmozgatjuk magunkat. Túl tiszta a bakancsom, még nem volt itt rajtam, úgyhogy ma összesározom ezt is. De azért tátogni lehet már sziklafalak. Szépek. Még ebbe a borongós őszi időben is. És akkor szorul a hurok, a szurdok, ma is. Nagyon koszos a víz, hát ugye hordalékot hozza. De gondolom, itt már sokan jártak, de azért megörökítem. Háborog a patak. Ért kicsit csúszós, de nem megyünk még egyelőre a kitett helyeken. És ha jól érzem, havas eső is elállt. Egész napra ilyet ígértek, úgyhogy sokban nem reménykedünk, hogy kisüt a nap. Na. További szépségek. Egyébként még a túri hasadék lett volna, de ott meg annyira meg van áradva, hogy talán már lépcsők is vízben van. Hatalmas fa itt, hatalmas szikla között. Ízzik ez a piros bogyó a fán. Hát ez jól kiépített. Egy zuhatag felülnézetből. Hát vigyázni kell, mert itt nem sima a talaj. Hát nem olyan hosszú ez. Oda-vissza megjárjuk. Mert tegnap este 9-re értünk le a hegyről. Szakadó esőbe. Ma nem szeretnék megismételni.
legpárkányosabb rész. Visszafele nézve. Zúgó-zúgó hátán most aztán van víz bőven. Jön a csapat beöltözve. Nagyon csúsznak a kövek, vigyázni kell, úgyhogy végig nem is tudom kamerázni. Van legalább kapaszkodó, drótkötél. A bokára muszáj vigyázni. Új, de ingatag! Hát ez nem lesz ma nagyon hosszú film. Valószínű a sóbányával együtt fogom elkészíteni. Visszafele tekintve jó hegyes kis csúcs. Hát itt már rosszabb az út. Jó kis teknő, összegyűlt benne a víz. De azért el lehet venni. Hát lassan a végére érünk, ott a hídon egy pár ácsorog. Így néz ki visszafele. Ködbe veszélcs ott tornyokkal. Továbbra is keskeny párkány. Hát csúszik ez a kő ilyenkor sajnos. De ez benne van. De van drótkötél is sok helyen. Úgyhogy kapaszkodni azért lehet. De valamilyenkor november vége fele senki sem akar megfürödni. Megint átkelünk. Itt egy egész hosszú zúgó. És ott már látszik a szoros vége. Nem hosszú, de gyönyörű. És mintha kék lenne ott az ég. Hát a hideg szél fúj nagyon. Mélyedés. Nagyjából a végén vagyunk, tovább már nem megyünk, elindulunk visszafele. Fürdés következik. Attila, megszomjazol, ott van egy palac, ihat. Igen. Úgy, hogy csak egy kötél volt kifeszítve. Hát, de ott volt a kötél. Elmegyek. Ez tegnap volt. Ez tegnap volt. Hoppá, pardon. Hát, elindulunk vissza még. De felülről készítek egy csoportképet. Ne menjetek el! Elindultam, igen, ide. Akkor egy csoport videó. És akkor elindulunk vissza. És egy sziklakapu. Idefele nem is vettem észre.
Hát most visszafele is néhány kockát forgatunk, mert visszafele is más. És most könnyen vagyunk, mert tényleg nem kell senkit kerülgetni. Úgy nézem egyébként, hogy az előbb, mintha világosodott volna, de a száll le a köd. Ez az időjárás. Ma már nem javul meg. Még visszafele az ugorról. Lejöttem most a vízpartra. Hát itt van fent egy barlang, nem valami nagy odu. Idefele nem volt kedvem lefilmezni. Most még elővettem, mert befejezem a mai napot. Most már elindulunk, ha kiértünk haza a szállásra. Sötétedik is nagyon. Sok mindent nem látunk, akárhova megyünk, már magasabbra sajnos. Ez így alakult ma. Akinek tetszett a film, az lájkolja, iratkozzatok fel a csatornára, kaptok értesítést az új filmekről, és akkor itt a reklámhelye. Ez a film nem jöhetett volna létre, Csúcsforma Sport Egyesület hatékony közreműködése nélkül. Hát jó filmnézést, és mindenkinek további szép napot a mai napra, vagy amikor nézitek, viszlát!